Mindig este van. Jó napot, hölgyem! Örülök, hogy megismerhet. Mindig este van, jó napot kívánok! Szép napot! Tudni jönni félre kicsit? Magának is elmondanám a felgét. Maga nem szereti a feketéket? Kezi csókolom. Mora olyan erotikus hangja van ennek a magának küldöm. Főnökkel szépen! Állj le, More! Hívom a Batmobil. Az kemény, geci. Ne, nyugodjatok le, hé! Egy rossz pornófilm, gyerekek, úgy az biztos jó. Egybeesésből egy rendőrurat. Ide tudna jönni? Persze, küldjen egy koordinátát. Rendben, küldöm. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Jó napot, fuvar kéne. Igen? El tudna minket vinni ki? Persze, hova? Csúlaszállítót szeretnék a pozícióba. Várjál. Basszus, hova? Beszélj egy kicsit. Beszélek. Publik. Az, hogy nem ismerhetlek fel hang alapján, de mindegy. Megyek esetre. Hagyjuk is. Ismerd az urat? Az urat? Nagyon jó volt, köszönöm. A jó hölgyet. Köszi. Ott vagytok? Ment vagyunk. Megyek esetre, jó? Virág drága veled, Mizu? Én is megyek esetre. Ugyanarra? Én nem tudom, kaptam egy kordit valakitől. Jó, hát akkor menj ki rá. Látom. Ja igen, van pulzusa. Elkezdem az újraélesztést, ha működne. Basszus. Mióta mentős maga? Mi basszus, meg tudja menteni? Persze uram, csak próbálom, igyekszem, nem működik az ujjaim. Hát maga milyen mentős? Hát nagyon szár, nem tudom, most vettek fel. Lehet egy kérdésem? Na. El lehet kérni a privát számát? Hát sajnos nem, uram. Ez nem így működik. Kérem, csak mentse meg az urat, utána bármit. Tényleg, utána randizgassra. Nem működik. Várj, alébb állok, ha segít. segít. Jó van, na, nyugi hölgyemény. Jó, hát maguk is írnak, hogy... Nem sírunk. Na gyerünk. Fontos nekünk a szúr élete. Szerintem szájon át kéne lélegeztetni, hölgyem. Azt akarom, csak hát nem igazán működik az Ó, akkor mindjárt lefekszek én is. Na jó, pillanat is jövök, jó? A faszom történt. Ember. Mi történik éppen? Én nem tudom, mindenki meg Ezek itt mind... Igen. Jaj, de rosszul vagyok, el fogok ájulni. Segít a kollégát, mentsük már meg. Megpróbálom még. Bár újra élesz fel ez a mentős néni stabil oldal, fekvésbe helyez. Fújjon bele a szájába, hölgyem, fújjon bele. Jó idő közül, elkezdem a szájon át lélegzetést. Úgy, nagyon jó. Úris, hát ez nem működik. Úristen. Fújja, hölgyem, fújja! Fújja! Egy. Nem hallom, hogy fújnál, hölgyem, nem hallnám, hogy... Blowout. Mi? Blowjob. Na. Nem ezt mondtam. Az nekem. Mi van? Hát akkor kérem meg tudna vizsgálni. Igen uram, mi a fáj? Hát... A szíve. A szíve? Összetörték a szívemet. Basszus, akkor adok magának egy puszit? Puszit. Egy villámmegvívás seggtapaszt, jól van? Seggtapaszt? Miért gugolt le, hölgyem? Mi a terve? Már épp látom az urat, idejön. Telefonszáma még egy lenne. Az már habatortán lenne a telefonszáma esetleg. Én nem adok már ilyet. Nem. Figyelj, jöjjön arrébb egy kicsit, kérem. Fú, mit szeretne? Hát, hogy esetleg egy... jobban meg szeretném magát ismerni. Hát, sajnos nem lehet, uram. Ez nem megoldható? Ez nem megoldható. És esetleg a szolgálaton kívül van? Sehol, uram, bocsánat. Hát jó. Jézusom uram. Öngyilkos, ha úr is nem tudok beszélni. Az úr, leteszem már az esettársam, kiveszem belőle a pulzusmérőmet. Szia, virág drága, Mizu.
Elkezdem az újraélesztés. A baby. 1, 2, 3, Egyéb 4, is szereted? 5, 4, 5. Uram is jobban érzi magát az úr. Halló, jó napot. Halló. Este van, de jó napot. Jó napot. De este van még mindig. Szép este. Akkor jó estét, bocsánat. Na, így már jobban tetszik. Fáj még a feje esetleg? Már látom, nagyon szédül. Nem fáj. Biztos? Biztos. Akkor mentálisan meg kéne magát nézeti már. Bajok vannak szerintem ott fejbe. De Tudom, hogy viszontlátásra. mentálisan beteg vagyok. Hát ezt látom. Viszontlátásra. Virág drága, hallasz? Igen, uram? Kaptunk egy bejelentést, meg tudja nézni? Persze, uram. Köszönöm. Persze, hogy megkeresem és jövök oda. Hú, basszus. Jaj, keci. Virág meg lett az emberünk? Nem, uram. Úton vagyok. Virág drága, nincs kedv ide jönni a Mirror Parkig, Zsák utcába? Persze, Én nem- én megyek mindenhova, igen, uram. Nem azért mondom, hanem majd, hogyha végez. Ja, jó, igen. Na, mert azért, mert itt vagyunk mi, és akkor majd megismerhetjük egymást, még nem találkoztunk. Jó, szerintem megyek. Ide drága. Indulok. Gyere ide, baby. Virág drága, ez maga? Egy virág. Hát ez nem maga. Cici. Hát, hogy Batman a kocsiból. Merre vagy, Képzeljük. baby? Jó, megvan. Barátommal megoldjuk. Jó napot. Mindig este van. Jó napot, hölgyem! Örülök, hogy Mindig megismerhet. este van, jó napot kívánok. Hölgyem, Azt Na, tudni azért- jönni félre kicsit? fekete van itt. Magának is elmondanám a feltételeket. Maga nem Szegény szereti nem a tudja. feketéket? Dehogy Kezi nem, csókolom. nagyon. De rossz pornófilm, gyerekek, úgy Az néz ki. biztos jó. Az még egy, ó Jézusom, csak jön meg. Így, Ja, hölgyem, ezt dehogy nem, magának dehogy küldeni. Mara olyan erotikus hangja van ennek Ezt a magának lánynak. küldöm. Nekem? Nagyon. Megnyerem a boxmeccset, megkapom a számát. Igen, Ez az uram. öcsémnek. Kezet rá! Kezet Jól rá! van. Adja. Megbeszéltük, kezet fogtunk, rendben. Hoppá. Nektek is Remélem hallottad, állapináltak? főnök. Mi? Kövi esküvő az enyém lesz. Azt mondod? Hol van a kupasz? Amúgy Így csak van. szólok, ő a nővérem. Rendben. Megkérhetem a kezét. Persze, Hogy- testvérem. Megnyerem a Áldásomat boxmeccset, adom. megkérhetem a kezét. Áldásomat adom rá. Áldás, Gyűrű köszönöm van. szépen, testvérem. Te rossz izé. De ezért fizetni is kell, nem igaz? Rossz pornófilm. Jó, meg buli nélkül a Mandingó szolgáltatás. parti, Fiúk, tesó. én vagyok a bíró, jó, mehet a box. Milyen Na, bíró, na, te egy haló, kopasz haló. gyerek vagy. Tyke Köszi, Myson. kopasz. Csigavér, Te egy kis kopasz csigavér. vagy a- Csigavér. végén. Kinevet a végén. A győztes megnyeri a számot. Ide jött. Jó, hagyjuk, most romantika van. Nem, úris. Remélem nem a boxmeccset akarják itt izé. Csak gumival. Micsoda? Kisasszony, Kicsit- felsegítsem. Hölgyem, Jó van? Jól vagyok. Ember, Jaj, de nem közel akartak kerültünk tudni. egymáshoz. De hagyjon engem maga békén. Ide Fekete vagy, érzem a barát, de büdös neked. szájszélet. Maga nem a virág? Ez Dehogy basszasz. nem. Én vagyok. Ismerős volt a hangja. Na. Ezzel Ez vigyázzatok, nem is ezzel büdös a asszonyom, ez szám. veszélyes. Vigyázzat, fehérre. Vagy kardnyelő? Azért Nekem jó. azt mondta, hogy egy 25-ös megvan. Főnökkel szépen. Állj le, Mare! Hívom a Az Batmobil. kemény, geci. Ne, nyugodjatok Az le, kemény. nyugodjatok le, hé! Hé! Hozom a kést. Állj le, hát Ugye majd jönnek reggel ezek a köcsög kollégák, akiket nem bírunk. Lefoglaltak az át tud vinni? Majd azok majd kiosztják magát, de ne aggódjon, ne törődjön velük. Nem adod meg a telefonszámod? Gyerekek, ideértem a címre, ezt eltűnt. Hát, Nagyon jó. Fizeti a benzint. Annyit fizetek neked, amennyit csak akarsz, de IRL-ad meg a számodat. Kettes kód, megyek vissza. Megadod IRL számodat, légy. Halló, Na. na, azért ott még nem Kettes tartunk. kód. Nem. Jó, ott még nem tartunk. Ja, várjál, ez alatt. Drága maga, hol van? Utalok neked 100 misit. Akkor megadod a telefonszámodat itt. Kurva, itt megadom, igen. Na, viszontlátásra, uram. Minden sikeres férfi mögött áll egy fekete Mercedes. Azt ajánlom, tartsd egyenesben a kormányt. Mondja csak. Itt vagyok, csak éppen... Mi a fasz?
faszom. Azt a kurva. Jézusom, kollégina, maga az? Nem láttam. Véletlenül ütöttem itt a izét a nőt. Úristen, mi történt itt? Jézusom. Tegére kijön egy 5 ember kijön itt, de amikor én izélok, én haldoklok, akkor Megnézem a kollégina állapotát, rendben van. Ja, mert maga megmondta a kopasz fejével, nem fél? 42. Pussoljon már! Nem fél, nem neki kokit. Húzus a 42. Húzus a Meg tudom kezdeni 42. az újraélesztést. Mindjárt neked nullás lesz, hogy te ide baszra. Üres kurva. Jó faszom. Az orvosok nagyon jók, nagyon jók. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3.